példaként állítsa a jelen és az utókor elé. A díszpolgári cím erkölcsi elismerés, melyhez a község címerével díszített emlékplakett és díszoklevél tartozik. Képviselőtestület tervei között szerepel, hogy díszpolgárainak neve az önkormányzat hivatalában elhelyezett márványtáblák megörökítésre kerüljön. Első alkalommal a díszpolgári elismerésben Nagy Imre nyugdíjas pedagógus részesült 1999-ben. Az idei évben posztumusz díjként kerül kiadásra a díszpolgári cím Vaszali Ferenc címzetes prépos, néhai vági lelkipásztor részére a községben végzett több évtizedes áldozatos egyházi és közösségi munkája elismeréseként. A díjat a képviselőtestület civil kezdeményezésre a helyi nyugdíjas klub javaslatára ítélte oda 22/2008 számú határozatával. Megkérem Kukora Erva tanulót, hogy szavalatást adja el. Mint sászló, a derékba, minden szívekre szorongozva száll, minden virágon jóságot talál, minden vágyaknak terül az lakája, a mosolyogónak mosolyogó szája, a táncolónak bohó szökkenése, mennyasszony szíve káromügyetése, gyerekek arcán alkos kisvilág, duhajtalapon pirosló virág. Ő a búcsúsok Isten szomjas vágya, ha megy a bigság, búcsús karavánja. Szomorkodóknak könnyek gördülése, halottas éjjel, ő arcomése. Minden házónak jönnek mutat. A falu alszik, ő a bűnmutat, a boldas éjjel, alvó emberek álomhozódva véget rejtenek. Ő a kakasztó az alpok felett, Péter kébresztő lelkisre. Ő a kiáltás, ő a holvagy ártán, a jégeső, a betegek a sátán. Minden imánknak Jákob rajzoljája, vándorlelkeknek árnyékadó vája. Hősöknek Silóé szava, a fekete, fehér száltal. Csodás karmester, a szószékre lép, ütemzésére lélegzik a nép. Erősugároz mindenügy a vége, aranypárgát vett százaknak szívére. Egyszerre nyílik 100, 1000 torok, és 100, 1000 szív egyszerre torok. És ő a falu szíve. Benne dobban az ég felé nyilvánosan, s titokban a néletekkel minden hullámzása. A szereplőknek elvekacagása, anyák vélelme, szülők hajlítása, a haldoklóknak végsóhajtozása mind tartott rá. Ő mind megáldja. Ő mindenkinek fia, öccse, bátyja. Ő mindenkinek valakije. Csak néki nincsen senkije. Mint kályha, jóságot nevel sokaknak, s szívében a galambok sorolhatnak. Ő ezreknek világító szövétnek, s az álmai nem tudják a sötétnek párkát áttörni, hogy ragyogjanak. Az ő kertjére nem süt hold, se nap. Magános éjjel a halálba száll, s a lelke árván száll, drogokba száll. Felkérem Pálfényi alpolgármester urat, hogy neki beszédének megtartását. Tisztelt honfitársaim, emlékező és ünneplő közösség! A mai napon emlékezni és fölfajtani jöttünk össze Vári templomba, néhai Vaszali Ferenc címzetes prépostól, posztumusz díszpolgári címének eredetét. A templomban jelenlevők nagy részének nem kell külön bemutatni, hiszen az itt jelenlő korosztállyal szerves összetartozásban volt, életének része volt. Honnét is indult el ez a pálya, és milyen jelentős állomásai voltak. Az életút Szent Márton hegyének szomszédságából Écsről indult el 1919-ben. Papszentelése Győrben volt 1944. március 25-én. Újmisé 1944. március 26-án Écsen mondta el. A papi pálya következő állomásai először Szil, majd Győrasszonyba, 1959-ből pedig Márgálki pásztora. Ezüstmiséig 1969-ben
Aranymisét 1994-ben mondta el Vágon és Écsei egyaránt. Ezek a legfontosabb mérföldkövek, de az igazi munka, a harc, a küzdelem ezen hosszú évtizedeken keresztül volt. 36 éven át, 1959-től 1990-ig szolgált a Vágközség lakója. Ha végignézzük a vági plébánosok névsorát, a hosszú névsorba egyetlen plébános előzi meg az itt elért évek számát tekintve. Ki volt Boszai Ferenc plébós nő? Igazából ő volt az utolsó köztünk lakó, velünk kelő, velünk fekvő pásztor Krisztus nyájának. Legszebb jellemvonásai közé tartozott a pásztorok szerítsége és a puritán egyszerűség, a mindenkivel közvetlen kapcsolat és a kedélyes hangulat. Papi szolgálatának a nagy része arra a politikai és ideológiai időszakra esett, mikor a legnehezebb volt megőrizni a nyájat azoktól a vadhajtásoktól, mik lépten nyomon érték. A legnagyobb szorongatások közepette is megtalálta mindig azt az utat, ami a közösség számára a lehető legjobb volt. 1969-ben az eszmesmisé alkalmával, hogy szerencsében részesülhettem, hogy versen köszönhettem az atyát, és a kis szentképet azóta is őrzöm, a hátoldaláról levő feliratból szeretnék idézni. Hogy szolgálatodra meghívtál, Istennek legyen hála, hogy szolgálatodban megtartottál, Istennek legyen hála. Igen, szolgálat volt az övé a legnemesebb értelemben. Az egyházi hierarchiában elért magas titulusa ellenére ő mindvégig plébánosokra maradt, csupa nagybetűkkel a vági híveknek, kiknek ajtaja mindig mit vált mindenki előtt. Emlékét a vágiak mélyen a szívükben őrzik, és boldogok, hogy emléke méltó elismerésben lesz. Felkérem Pászki Attila polgármester urat a díj átadására, és kérem a díjazó legközelebbi hozzátartozóját, Pozsonyi Mátyásné, így a díj átvételére. Tisztelt ünnepő, tanulók, kedves ismerősök, hozzátartozó, kedves látogatók! Köszönöm mindazokat, tiszteltetni szeretnék Néhai Kazai Ferenc, színletes nőkosulat, községünk legújabb tisztoltának. Szerves ünnepén megnézem átadja azon a legújából, amelyek különböző tisztoltának színet, és kérjük önkormányzat az okolokat, továbbra is őrizőként, mert nem is emlékét, ezt teszik az államok is. Végezetül önnek kívánom a különböző életet és hozzá is. Amikor bekerült a papi otthonba, mindig hazavágyott, mindig ide vágyott, örült neki,
hogyha valaki meglátogatta, amit nagyon köszönöm, már mindig várta, hogy egy darab kát hoznak a falujából az örökítől. Nagyon köszönöm annak, aki többször is meglátogatta, és mosolyt varázsolt az arcára. Én tudom, hogy most ő nagyon-nagyon elégedett. Lenéz rám, és azt gondolja, hogy nagyon jól csinálta, és nagyon-nagyon köszönöm ő is, és én pedig az egész Vaszary család nevében ezt a nagyon szép ünnepet. Köszönöm még egyszer is polgármester úrnak, a képviselőtestületnek, az egész falunak, és nem utolsó sorba Ásványi úrnak, aki a mesét celebrálta, hogy olyan szépen méltatta a munkásságát, és pontos, nagyon pontos adatokat is. Még egyszer köszönöm, és kérem, tartsák meg őt, emlékezett